A korábbi pályázati kiírásokhoz képest a mostani rendhagyó volt. 108 kérelem érkezett be, ebből 90 bizonyult minden tekintetben megfelelőnek. Állattenyésztőket céloztuk meg közvetlenül, illetve a szarvasmarha tenyésztőket, és első ízben vállaltunk részfinanszírozást gyakorlatilag a saját költségeikből, ami ezen pályázatban konkrétan azt jelentett, hogy az elmúlt évben, ami volt állatorvosi költségük, akár gyógyszer, akár állatorvosi szolgáltatás, táplálékkiegészítő, tehát ennek amennyiben sikeresen formailag, tartalmilag eleget tett a pályázati felhívásnak, akkor ezekből a költségekből termelőnként 40 000 dinárt át tudtunk vállalni. A hónap végéig elvégzik a szükséges adminisztrációt, március 1-én pedig aláírják a szerződéseket. A 90 termelő összesen közel 2 millió dinárt igényelt, ennyi pályázati kerettel is rendelkeznek. Mindenféleképpen a kis termelőket céloztuk meg, illetve azért volt ez a 15-ös határ, mert alapvetően ugye az érvényes jogszabályok és egyéb lehetőségek mentén a 15 fölötti jószágállománnyal már mondjuk egyéb kedvezményeket lehetett megvalósítani. Gondolok arra itt, hogy az állami földek bérbevételénél előnyjogot lehetett szerezni. A legtöbb pályázat Gunaras és Zenta-Gunaras környékéről érkezett. Topolya község mezőgazdaság és vállalkozásfejlesztő alapja újabb pályázatok kiírását is tervezi.